Sziasztok! Akkor BVT vízszűrő, beszerelés. Jó, ide fog a hideg vízre rákerülni a szűrő, és akkor itt lesz egy utascsap, azon keresztül fog jönni az ivóvíz. Ez az elosztó fog ide bekerülni, és akkor erre csatlakozik majd rá a szűrő. Jó, most egyelőre szétszedem, és akkor következő bejelentkezéskor már fönt lesz a vízóra, meg a szűrő. Sziasztok! El is készültünk, próbálok világítani. A hidegvízes körre lett rászerelve egy elosztó, egy vízóra, hogy lássuk, hogy mennyi fogy, mennyi megy át a szűrőn, egy sarokszelep, és maga a BVT-s szűrő. És akkor ez az egy dolog van még vissza, hogy ezt össze kell kötni a csappal. Ez a cső még nem jött meg, ez valószínűleg holnap megérkezik, és akkor összekötjük. És így néz ki maga a csap. Külön. Úgyhogy ezzel is elkészültünk. Köszi a figyelmet!